Egy hét távlatában csillapodni látszanak a kedélyek Nagybányán, ahol múlt hétvégén a kürtös kalácsot árusító standokon zászlóval takartatta le a magyar feliratot a polgármester. Az érdekelt felek a normális együttéléshez való visszatérést szorgalmazzák. Miután az ünnepség előtti terepszemle alkalmával elrendelte a magyar feliratok román zászlóval való letakarását, és az ünnepet követő első munkanapon, hétvégén tett ígéretéhez hűen visszavonta Papp Zsolt alpolgármester megbízásait, a hét közepén tartott városi tanácsülésen magyar nyelven köszöntötte fel a születésnapját egy nappal korábban ünneplő beosztottját Katalin Kerekes, Nagybánya polgármestere. Boldog születésnapot, addig a lamulciáni. Boldog születésnapot Papp Zsolt alpolgármester úrnak! A városvezető sokkal barátságosabb hangnemben ezúttal mindkét alpolgármester hatáskörének az újraértékeléséről és új leosztásáról beszélt. Az RMDS Máramaros megyei szervezetének elnöke, Nagybányai tanácsos az online közvetített ülés végén elhangzott hivatalos politikai állásfoglalásában hangsúlyozta, hogy a nemzeti jelképek nem arra valók, hogy hamis hazafias érzetből születő provokációs célokra használják azokat. A legfontosabb dolog az, hogy most tudjunk előrelépni, hogy tudjunk ebből az egész helyzetből kiszállni, és tudjunk előrevetíteni, együttműködni tovább a román partnerekkel, és együttműködni annak érdekében, hogy a közösségeink jól éljenek Nagybányán. A magyar érdekképviselet megyei vezetője bocsánatkérésre való felszólítását visszautasították a tanácsosok, ugyanis nem egyértelmű, hogy kinek kell ezt megtennie. Azt mondta az imént, hogy bocsánatkérésre számítanak, de kinek a részéről? Abban mindkét fél megegyezni látszik, hogy mesterségesen kelt feszültségről van szó, amelynek felnagyításáért ki mást, a sajtót vélik felelősnek. Tény, hogy a kürtős kalács kereskedés tovább zajlik Nagybányán, magyar felirattal, vagy inkább nélküle.